Sziasztok! A nevem Maca Péter Tamás. Választott nevem Lélaum, ahol Lél a lelket jelöli, az AO alfát és omegát, az N pedig a nullát, mint középpontot. Mivel mindent próbálok egy háromszögön belül kezelni, tehát bármivel találkozok, azt úgy gondolom, hogy tartozik hozzá legalább még 2 pont. Így talán jobban látható. És között a 3 pont között valahol középütt helyezkedik el az optimális igazság arról a témáról. Így háromszögezem be saját magamnak a különböző értékrendeket, különböző ideológiákat, különböző rendszereket. Jelenleg egy új narratív rendszeren dolgozom, amely segít az embernek elhelyezni magát ebben a hatalmas nagy katyvaszban, amiben beleszületett, amit földgyűlt ez alatt a jó néhány ezer év alatt, amióta ezt a fajta, úgymond logoszt használja. Logosz. Minden bizonnyal hallottatok már róla. Ez lényegében arról szól, hogy ezeket a különböző szavakat, amiket használunk, ezeket a különböző jelentéseket, mert ugyebár minden szó egy jelentést hordoz. Vagy egy tárgyat jelölünk meg vele, vagy egy érzést, vagy egy gondolatot, de mindig valamilyen jelentéssel bír egy szó. Amennyiben ez a szó több ember számára ugyanazt jelenti, akkor olyan szóról beszélünk, amit már jóformán egy nyelvnek nevezhetünk. Közös nyelvnek. Emellett természetesen, hogyha megvizsgáljuk az állatvilágot, láthatjuk, hogy a különböző hangok és ritmusok és formák nem feltétlenül jelentik mindig ugyanazt. Viszont a hangulatok, amiket keltenek a különböző hangok, azok viszonylag még a beszélt nyelvekben is fennmaradtak, tehát hogyha valaki felzaklatott, és felzaklatott témában, hogy is mondjam ezt? Ha valaki mérges, akkor méregszavakat használ. Amikor valaki boldog, akkor boldogságot kifejező szavakat használ. Viszont amikor valaki egy tudást kíván közvetíteni, akkor logikát használ. Ez azt jelenti, hogy a különböző szavakat, a különböző jelentést hordozó hangokat egymás után pakolja. Hogy át tudja adni azt a felfedezést, amit ő maga tett. Azon az úton keresztül, hogy ezeket a jelentéseket egymás után pakolta, és ebből a sorrendből végül milyen jelentést szűrt le. Most természetesen nincs egyszerű dolga annak, aki egy tanulmányt szeretne átadni. Főleg, hogyha írásban kell megtennie, akkor a nyelv, mint jelentésbeli közeg
meglehetősen korlátozott. Vagy ne is korlátozottnak nevezzük, ugyanis éppen ez a probléma vele, hogy a különböző szavak más-más jelentést hordoznak más-más személy számára. Mert ha azt mondom például, hogy kutya, ez egy olyan például, amit egy kommunikációs könyvben olvastam. Tehát, hogyha azt a példát veszük, hogy kutya, kimondtam, mindenkiben másképp jelenik meg ez az állat. Van, aki tart otthon kutyát, van, aki nem. Ez már például egy hatalmas nagy különbség, hogy ki milyen állatot fog elképzelni magának. Mert az, akinek van saját kutyája, az természetesen azonnal a saját kutyájára gondol. Az, akinek nincs kutyája, az viszont vagy a szomszéd kutyára gondol, vagy a kutyára, ami gyerekkorában volt. Vagy egy kutyára, ami őt traumatizálta, megharapta, megugatta, megijesztette. És akinek van kutyája, az pedig a különböző foglalkozásokat is hozzá fogja rögtön társítani, hogy az ő kutyája az egy pici, aranyos, kis, hogy is hívják, szobacirkáló, kis pamacs, aki alig várja, hogy hazaérjen a gazda és a nyakába ugran, és halálra nyalogassa. És van, aki arra gondol, hogy igen, azok a kis csivavák, akik rögtön torokra mennek, illetve van, aki arra gondol, hogy hát igen, a vadászkopóim, azok az állatok, akik minden szavamra úgy hallgatnak, mint a maga az Isten szólalna meg, és a vezényszavaimra pontosan azt teszik, amit elvárok tőlük. Tehát láthatjuk, hogy egyetlen egy szóval már hatalmas zavart érünk el. Most képzeljük el, hogy mit tesz ez a rengeteg szó itt a világunkban. Ez a rengeteg jelentés és háttértartalommal. Szóval én ezt kutatom, ezzel foglalkozok, hogy hogyan fejlesztünk ki egy olyan nyelvet, amivel valóban azt tudjuk kifejezni, amit ki szeretnénk fejezni. Tehát, hogyha én arra gondolok, azt szeretném elmondani neked, hogy mit reggeliztem, és hogy milyen finom volt. És te pedig azt érted belőle, hogy na hát én milyen egészségesen táplálkozok, és hogy te mennyire egészségtelenül, akkor én már bele is tiportam a lelkedbe, pedig valójában csak megosztottam veled az élményt, hogy milyen jót reggeliztem. És te pedig már ott tartasz, hogy egy torz tükröt mutattam neked, és megbántottalak, ugyanis rájöttél, hogy én egészségesebben táplálkozom, mint te. Természetesen még sokkal több út is van itt. Gondolhat az ember arra is, hogy na hát, ennek ennyi pénze van? Vagy ennek ennyi ideje van? A különböző asszociációk. Az asszociáció azt jelenti, hogy mire gondolsz arról, amit éppen hallasz. Nagyban meghatározzák azt, hogy milyen hangulatban vagyunk. És maga a hangulatunk, maga a különböző énképbeli torzulások nagyban meghatározzák az alapasszociációinkat. Hogyha egy gyenge énképpel rendelkezek és folyamatosan kritizálom önmagamat, ezt úgy szokták mondani, hogy egy nagyon erős belső kritikusom van, akinek a hangja
állandó ott szakadul a fejembe. Legyen az az anyám, legyen az az apám, legyen az egy nagyon rossz tanárom, vagy lehet, hogy nagyon jó. Viszont, hogyha az ő hangja az én fejemben benne ragadt, és nagyon erőteljesen befolyásolja az életemet, ez azt jelenti, hogy én ennek a hangnak a rossz vízhangja vagyok, és nem pedig a saját életemet élem, hanem ennek a hangnak a vízhangját élem meg, napról napra. És eltévejedek az életben, mivel nem is azt csinálom, amit én akarok, hanem azt csinálom, amit ez a hang kíván tőlem. És így megérkeztünk egy újabb témához, amit mágiának neveznek. A mágia a szavak ereje. Az, hogy minden egyes szónak, minden egyes rám kifejtett kijelentésnek hatása van. Ez természetesen ugorjunk is el a mágiának például egy válfajához, amit voodoo-nak neveznek. A voodoo az kifejezetten egy olyan eszköz, amit az ember akkor képes használni, amikor a másik sebezhető állapotban kerül. Ezt elérhetem én azzal, hogy a másiknak a lelkébe taposok, vagy megpiszkálom, vagy megkritizálom, gondolkodásra bírom lényegében. És ebben a pillanatban az elme egy olyan állapotba kerül, amikor sebezhető, amikor nyitott. És amikor az elme ebben a nyitott állapotban van, beletölthetünk, beleszugerálhatunk valamit. Éppen ezért egy tanárnak, egy óvónőnek és egyéb magas pozícióban lévő embernek a szava nagyon átgondoltnak kell legyen. Mert nem mindegy, hogy abban a nyitott elmébe, ami éppen előtte megmutatkozik, mit tölt bele. Mert hogyha szimplán az első gondolat alapján egyfajta előítélet alapján például mond valamit egy sebezhető embernek, az a sebezhető ember azzal azonosulni fog. Viszont hogyha nem jól ítélted meg, és azonosítottad őt valamivel, akkor egy hamis útra tereled. Ugorjunk is el egy kicsit másik irányba megint, hogy egy újabb irányból vizsgáljuk meg a dolgot. Például a kvantumfizika szerint minden érzékelhető dolog egyfajta rezgés. Az én testemet is egy rezgés építi föl. Az asztalom, a székem, a ruháim mind-mind rezgést hordoznak, és ezt a rezgést vagyok képes érzékelni. Viszont nem ugyanott rezeg, mint én, tehát nem tudok rajta átnyúlni. Hogyha képes lennék ugyanazon a szinten rezegni, akkor egyé válhatnék a ruhámmal. Na persze, van, aki nem is tesz különbséget. Van, aki rám néz, látja a ruhámat, látja a hajamat, látja, hogy nézek ki, és ez alapján már meg is ítélte, hogy ki vagyok. És a cinizmusnak és az előítéleteknek, sztereotípiáknak megvan az oka. Mert végül is
egy bizonyos szinten igaz. Viszont ne felejtsük el, hogy az agyunk is így működik. Rendszereket keres, struktúrákat. Mi hogyan épül föl, hogyan csatlakozik egymásba, hogyan épül fel a szövet. A világ szövetét kutatja az agyunk folyamatosan, hogy egy biztonságérzetet építsen föl számunkra. És ez a biztonságérzet, ez nagyon jó, sőt, szükséges. Mert aki nem képes felépíteni ezt a biztonságérzetét, az nagy bajban van. Mert azt mondják, hogy elveszítette a valóság érzékelését. Össze van zavarodva. Bizony. Minden tudós össze van zavarodva. Minden géniusz össze van zavarodva. Azok nincsenek összezavarodva, akik meggyőzték magukat, hogy biztonságban vannak. Akik a különböző struktúrákat, mint előre elrendeltetett igazságok fogadják el, és mondják azt, hogy ez így van. Na természetesen az agy meg is győzhető róla, hogy így van, mert egyszer megtörtént, véletlen, kétszer megtörtént, ott valami rendszer van benne, háromszor megtörténik, az úgy van, punktum, kész. Háromszor így volt, mindig így lesz. És hogyha valaki téged erről meggyőz, akkor lényegében el vagy varázsolva. Na most itt a érdekesség az egészben, hogy te magadat is képes vagy elvarázsolni, képes vagy a saját értékeidet felépíteni, képes vagy a saját világodat felépíteni, és magadat totális tévútra vezetni. Csak azért, mert legalább háromszor meggyőzted magadat az igazadról. Az agyad innentől kezdve elhiszi, hogy neked igazad van. És bárki bármit mond, hogy téríthetne már el? Bebizonyítottam magamnak háromszor is. Akkor csak igaz lehet. Ezekből az állapotokból csak különböző traumák, tragédiák és élethelyzetek képesek minket kibillenteni, kizökkenteni, és ilyenkor az ember egyfajta depresszióba esik, vagy éppenséggel éppen az ellenkezője, kiborul, őrjöngeni kezd, és összeomlott a világa. Kész! Nincs visszaút. Most vagy meggyőzik őt újra, hogy az a világ, amiben élt, rendben van, és biztonságban van, oké, minden rendben, nem kell új világot fölépítened magadnak, maradhatsz abba a struktúrába, amiben vagy. Ez csak egyszeri alkalom volt. Minden rendben. Jól van. Biztonságban vagy. Minden rendben. Oké, igen. Jól van, rendben. Elmúlik, ha fáj. Az is, ha boldog vagy. Meg az is, ha biztonságban érzed magad. Minden elmúlik egyszer. A kérdés az az, hogy ezt hogyan kezeled. Mindenkinek megvan a maga kis saját filmje a fejében, hogy hogyan működik az élet, hogyan működik az élete, és ő milyen szerepet játszik benne. Ezt nevezik, hogy is hívják? Iniciál, individuális, azaz, individuális életmódnak. Amikor én eldöntöm, hogy az élet így működik,
Az életben nekem ez a szerepem, és ez így van jól, és ez így lesz mindörökké, amíg meg nem halok. Mondjuk már, hogyha ember eljut odáig, hogy meg fog halni egyszer, már az egy irány afelé, hogy egy kissé elgondolkozzon azon, hogy a rendszer, amit képvisel a fejében, megállja-e valóban a helyét a természetben, a valóságban. Na, a következő, amivel foglalkozunk, hogy akkor állítsuk fel a háromszöget, mert úgy tűnik, hogy ez az individualista elképzelés, ez egy pont. Ugye? Tehát azért ez nem így működik, hogy az ember elképzeli a világot, így működik, elképzeli benne a szerepét, én vagyok ez és ez, így és így viselkedek, és ennek ilyen hatása van a világra, és rám, és ezt fogom elérni, és stb. Van egy másik fajta gondolkodásmód, ez a kollektív gondolkodásmód. Amikor azt mondom, hogy én mint olyan nem is létezem. Én csak része vagyok az egésznek. Tehát nincs is önálló akaratom. Valójában az egyetlen, amit tehetek, az az, hogy sodródom. Sodródom abban az életben, abban a világban, amit számomra előre elrendeltettek, és kész. Nincs túlzottan választásom. Aztán jön egy harmadik opció, hogy fölépítsük szépen a háromszögünket. Például egy vallás, egy spiritualitás, hogy én egy lélek vagyok, akinek megvannak a különböző szabályai, hogy mi szerint él, és amíg ezeket betartom, addig rendben vagyok. És hogy lehet ezt a hármat központosítani? Hát azt mondom, hogy én elismerem, hogy egy individuum vagyok, én elismerem, hogy egy kollektív társaság, egy kollektív létezés része vagyok, és mindeközben azt mondom, hogy van egy spirituális hitvilág, ami szerint élek. Így már nem csak én határozom meg, hogy mit csinálok, nem csak az határozza meg, hogy mit csinálok, hogy mi vesz engem körül, hanem az is meghatározza, hogy milyen értékrendek szerint cselekszem. Én így szeretem megvizsgálni a különböző dolgokat. És ehhez építem a narratív formát. Narratív forma. A narratív forma az, hogy hogyan mesélek, hogyan beszélek. Meséltem nektek arról, hogy ugye szükségem van arra, hogy egy biztonságot építsek föl magamnak, hogy magamat egy biztonságos rendszerben érezzem. Ezt a biztonságos rendszert történetekből, mesékből élem át. Kimentem az utcára, és köszöntem a szomszédnak, és a szomszéd ezt és ezt mondta, én ebből ezt és ezt fogtam föl, én így reagáltam, ő úgy reagált, mentünk a dolgunkra, ő ezt csinálja, én azt csinálom, stb. Ezzel is ebből élek, és így itt gondolkozom, és ezért vagyok, és ezt szeretném csinálni, és ő felé ezt érzem, mert ő ezt és ezt tette, és ő felé azt érzem, mert ő ezt és ezt tette, ő ezt és azt gondolja rólam, mert én ezt és ezt tettem, és stb. Ezekben a történetekben formáljuk meg a világunkat, a világnézetünket, azt, hogy mit gondolunk magunkról, hogy mit gondolunk a világunkról. Vannak filmek is,
amik úgy éreztem, hogy lényegében ezzel a témával foglalkoznak. Nehéz téma, nincsen rá egy univerzális megoldás. Viszont ha azt mondom magamnak, hogy figyelj, ennek a narratívának is azért nem álltana legalább 3 lábon állni. 3 lábon? Ja. Hát akkor keresünk neki legalább 1 lábat. Jó. Mi legyen egy fontos láb, amin állna ez a narratíva? Mivel rezonáljon össze? De figyelj, mi lenne, hogy ez a narratíva velem rezonálna? Mi vagyok én? Hát egyszer biológia. Van egy testem. Aztán mi vagyok még én? Várjál, maradjunk még a testnél. Igazad van, maradjunk a testnél, fejtsük ki bővebben. Mi is ez a test? Erre a testre is 3 erő hat. Egyrészt hat rá a fizika törvénye, a mozgás, energia megmaradás, és így tovább. Másodszor hat rá a kémia törvénye, anyag, reakció, miből mi lesz, hogyan reagál egymásra. És harmadszor, hogy ez egy élő szervezet, ez egy biológia. Ez egy biológiai struktúra, ez egy organizáció, egy szervezett biológiai struktúra. Nagyjából ugyanez a helyzet akkor mind a 3 lábával. Tehát ennek a testnek vannak anyagi szükségletei, hogy életben maradjon. Aztán vannak neki érzelmi szükségletei és kollektív szükségletei. Tehát a 3 láb, amit felállítotok, az egyszer a test, 2-szer a szellem, és 3-szor a lélek. Az érzelmi szükségleteim, a kollektív szükségleteim és az anyagi szükségleteim. Ahhoz, hogy ebből a 3 szögből szép narratív rendszert állítsak össze, az kell, hogy ahogyan beszélek, ahogyan kifejezem magamat, ahogyan a szellemem működik, az egyensúlyban legyen azzal, ahogyan a testem működik, és egyensúlyban legyen azzal, ahogyan érzek, ahogyan érzem magamat, és ahogyan érzem a körülöttem levő világot. Tehát a kifejezés módom lényegében a narratívám. Az, hogy hogyan beszélek. Milyen narratív rendszereket vélünk felfedezni a világban? Gyerekkorunk narratívája. A szimbolikus rendszerek. Hogy megpróbáljam megfogalmazni, hogy mi történik bennem, annak hatására, amilyen impulzusok engem odakintről érnek. Ugorjunk a traumákra. Ugyanis a gyermeket, ha a trauma éri, ezt automatikusan megpróbálja feldolgozni. Ez az agyunknak egy nagyon jó kis önvédelmi mechanizmusa, hogy újra biztonságban érezzem magamat, újra el kell játszanom azt, ami történt. Hogy levonhassam a tanulságot. Ugyebár egyszer megégettem magamat,
nem valószínű, hogy még egyszer meg szeretném égetni magamat, viszont az sem működik, hogy még a tűznek a közelébe sem megyek. Meg kell tudnom, hogy milyen távolságra mehetek a tűzhöz, hogy az még ne fájjon. Illetve természetesen azt is tesztelni kell, hogy egyáltalán meg tud égetni újra az a tűz, vagy csak egyszeri alkalom volt. Ki kell próbálni. De nincs mese. El kell érni újra, hogy tűz legyen. Hogy volt az a múltkor? Elidézem. Hogy lett ott tűz? Oké, megtaláltam, megvannak a hozzávalók, mint egy alkimista, szépen összeállítom az egész folyamatot, hogy ez és ez és ez és ez állt összhangban ahhoz, hogy ez és ez és ez történjen. Hogy aztán tűz legyen. Rendben van. Rekonstruálom az esetet, és baromi messziről elkezdem figyelni a tüzet. Ugyanis a testem, hogyha közelebb mennék, azon elkezdne remegni. Bizony. Konfliktusnak a közelébe nem akarok menni újra, amíg nem tudom fölépíteni magamnak a biztonságot, hogy most nem fogom magamat megégetni. Valaki azt mondja, hogy most nem fogod magadat megégetni. Minden rendben van. Hát, kaptál egy nyugtatót, királyság. Közelebb mész a tűzhöz. Beszállsz a játékba, kipróbálod, és most nem égetted meg magad. Szuper. Egy. Visszaigazolás van rá. Hogy ez a tűz nem mindig éget. Viszont nem mindegy, hogy megy oda hozzá az ember. Na jó, próbálkozik tovább az ember. Ismét előáll a helyzet, tűz van, és nem oltja el senki. Mit csinálsz? Megpróbálod eloltani a tüzet, és jól megégeted magad. Már kétszer megégetted. És még csak egyszer nem. Mi játszik le a szervezetben? Hát... Végülis van egy kivétel. Lehet tovább dolgozni. Viszont ha már kétszer égetted meg magad, és nem volt ott a kivétel, necces, hogy harmadszor is megpróbálod eloltani ezt a tüzet, vagy hogy egyáltalán a közelébe mész. Így alakulnak ki a gátlások. Így alakulnak ki a különböző pánikreakciók, így alakulnak ki a különböző blokkok, hogy az ember inkább nem megy a tűz irányába. Érdemes azt a tüzet szépen finoman megközelíteni. Erre például a pszichodráma, a színház, a improvizatív színház nagyszerű lehetőség egy ellenőrzött, biztonságos közegben. Persze, az agyunkban ott lesz az a kis gonosz kis kritikus, aki ott szépen megjegyzi, ez azért nem voltál ugyanaz, mint hogyha az igazi tűzzel játszottál volna. Figyelj, ember! Igen, eljátszadoztál a gondolattal, és oda mentél a tűzhöz gondolatban, és megoldottad, eloltottad a tüzet, sőt, mi több. Megvan a recept, hogyan kell a tüzet oltani. Hát tudod, tűz van, fogsz egy vödröt, megtöltöd vízzel, ráöntöd. Kurva életben elektromos tűz volt.
Na, szóval viccet félretéve. A színház jó. Kell. És ezt mindenképpen be kell ültetni minden egyes rendszerbe. Hogy az emberek a különböző problémáikat, a különböző traumáikat és a nehéz helyzeteket ki tudják próbálni. Hidd el, éles az a helyzet. Éles az a helyzet, amiben kipróbálod attól függetlenül, hogy bármikor ott van a fék, a nagy piros gomb, hogy állj! Attól az a helyzet még éles. Abból tanulsz. Megtanulod a határaidat, megtanulod kezelni a különböző embereknek a hangulatát, és megtanulod, hogyan vagy képes befolyásolni magadat és a környezetedet. Ez egy hatalom. Egy olyan hatalom, amit a mai világban kevesen tudnak alkalmazni. Szóval ez az egyik dolog, amivel foglalkozom. A másik, amit hallotok is, hogy szól a zene. A zene. Mi is a zene? Hang és ritmus. És ez a kettő egy harmadik dologhoz vezet. Ahhoz, hogy valami bennem megmozdul. Hatása van rám.